fordított. Úgy szívítjuk meg elvire elérni ide a papírt, jó? Télen jön a vihar. Na, van ilyen szám? Nyáron jön a vihar. Nem télen, nyáron. Nem mi van vénabb munka? Na, vénül. Most nem ezen jön a szolgálnak? Meg. Én már nem tudom, hogy jó van akkor. Akkor leülök le. Így van, közé. Most legyen nyújtózva, ő is legyen nyújtózva. Azt mondja, hogy viasztol. Ja. Ez kitó. Addig hangolsz, hogy elmegy a hang. Menjél, tombol a közönség. Hát már tombol, nem? Ez van. És azért hangoltam azt. Közeli helyeken, dombokon helyeken. Jó. Megint el fogok passzani az elmúlt. Hát úgy volt. Amit tudom, hogy hallgatni. Kék szemében ott a szenvedély. Voltam sok színruhája, oly sokszor elszakad. Álma adja álmokat. Megszülte hűtlen gyermekét. Nem sír, akkor sem, ha elvetél. Akármi történt, mindig büszke nő marad. Így élt a sok-sok év alatt. Ezért értsd meg, szeretem tőled a vén Európát. Nagyon kérlek, adjál hangot, tiszta hangot. Legalább egyet. Gából add, ha enni kérsz. Mi mit élek el? Akkor sem Amikor Hol tartunk? visszatérsz. Ja? Testével véd. Mit élek el? Tudja, és karácsony? hagyd küzdjek, Ennyi. bazd meg. Testével véd, amikor visszatérsz. Hol vagyunk? Nem tudom. Itt vagyunk. Ó, Amikor visszatérsz. Hát igen, a hangot utána énekelni, az szerintem Ja, ezeknek nem van. tudom tovább. Ölén a szerelem minden örömre hívogat. Én a Így. szerelem minden örömre hívogat. Így élt látod az arcodat. Ezért Olasz csizmájámat ad. Menjünk át oroszosba. Remélem mindörökre megmarad. A sötét felhő végre mind aludni fél. Hívében túl sok ára. Legyen túl sok ára. Ezért érzd meg. Szeretem őt. Végleg sem javom. Akkor én Európát. Legalább együtt csináljuk. Büszkedő. Nagyon kérlek. Becsüld meg a vén Európát. A gyönyörű nő. Így kell. Van itt találtam egy dolgot. Sem virágok, semmi. Sem bugyik.
Vajon miért nem? Fasz a Détót László. Détót László. Közeli hegyek, dombok, Na, az hegyeket. megint olyan, amire a sejtbeségét találna esetleg, de a hangját azt nem. Mert annak is jó hangja. Hát az biztos. Kapás vagy igaz? Ja. Robi, bazdmeg, ott vagy. Nyomjad neki. Ráncsot neked, ezt húzzad. Hát tudod, a szívből ott a hát. Azt mondom, de van itt egy. Jó. Ez is megfelel. Mindig. Húha. Nagyon csipol. Milyen sokáig érik Pesten már hányra van? Délután 5 óra. Délután 3. Hiszen 250 kilométer. Mindenki máshol, most hány kilométer? 252 Tomi, add már át a két izért. De csak le fogjuk borítani. Hogy a viharban? Úgy a viharban. Hogy a viharban? Megvan, baby. Lehet, hogy tényleg, mert az kifog, de azok nem. Ide az asztalra rakjátok. Ide az asztalra. Nincsen. Nem a falat kell színűtleníteni. Jó eszik. Miskolc, elhagyom a várost. Meg a kód. Na, de ezt énekbe Robinak ma halljuk. volt. Meg hova találták osztát ilyet? Nem, de gondoltam legalább ezt tudod? Persze. Miskolci. Nem érek kéne tanulni osztát. Edda Blues. Egyetlen. Oké. Szarizom. Olyan, mint a Szarizó Már a régi. Már romlott. Csak az csipol, nem? SMS-t küld a hal. Mindjárt jövök, várjál. SOS! Robi, fogd ki! SOS! Knock it on. Gyerünk, bro! Ezt még gitárhírónél látsz. Ott látsz. Gitárhíró. Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, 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 knocking on heaven's door. Hey, hey, yeah. Piál a bőr. Piál mindenki. Nem tudjuk keverni. Fél a bőr. We are the world. Fiál a föld? Igen. Ja. Mutasd volna. Mit énekel? Énekeljük. Détót Laci. Ez megint jó zene. Ez az átkötő, amikor nem fingom nincs, mit játszak. Ilyenkor töltik az MP3-t. Rendre álló. GCDG. Segítettem?
Olyan, mint a TJ. Ez mi? Magyarul énekelnem, amit mi is értünk. Azért mondtam már 82-re, Bétóta Fű. Énekeld magyarul. Miénk a föld. De mi vagyunk a föld. Mi? Igen, miénk a minden. Valami ilyesmi. Miért találtál már valamit? Már Détóta Fű. Ez jó, mi volt az előző? Az. A szájjel kismeneton való. Nem, 67-es úton. Azaz. Az jó. 37-es, mi az volt ez? 37-es? 31. 31-es és az 3-as. 37-es. De mi 37-es? Az kenyed. Látabba. Mit tudom én. Kenyed. D-A-H-M-G. Micsoda? D-A-H-M és G. Dafung. Dafung. Vissza a gitáros alak oldalára, ez nem az? Nagy esők jönnek, tudod? És esetleg a névlapot. Várjuk rá, hogy jól lássa, így van. Kapás! Erősítünk egy számot. Pit. Kapás. Ja, Kapás. csak a szélzúgás, hát a jázáos volna, azt a vége a mohitóra. Vigyázom, picit lefogod, amíg iszok a mohitóból. Már hogy Nem harsz. a fejlámpája. Tisztbort, mit fogtáltattad aztán? Tisztbort fogják, de azt mondtad, tisztbort fogják. Mikor oda mész a vendégek, Mi az ott a maga tisztbort vállal? fogja az asztalnál. Mi az ott a maga vállal? fogtáltok? 3 csillag. 3 csillag, jó? Tisztbort, nem tisztbort. Nem, igen. Ezt fogod meg legalább, Tomi. Hegedűt fogod és tisztbort fogsz, nem a tisztbort. Rosszul érted. Tisztbort fogja. Nem tisztfogjál. Tisztbort. Vendégem tisztbort. Vendégem tisztbort. Nem tisztbort. Na. Muzik tak. Megtelik a Igen, megkászed. menjünk ott egy mellett. 32-es. Ez megölik végre. De csal mindig. Előtte bejátszom magán, és utána is rájön. Igen, aztán tekerik a diszot. Volumen melyét. A volumen melyét. Adél van. Tudjuk. Elektrostatikus gitár? Adél vettem. 20 év vettem a csinálni. 20 év. Kommunikális 20 év. 15 volt meg egy sor. Na, azért vettem a elektrostatikus. Nyomjad, mert tudom, mert direkt itt fogod le, hogy ne halljuk amúgy tömelt. Már vigyed el azért. Ugrik a diszk mellé. Régen előfordult. Igen, előfordult. Mekkora menő volt az 5 másodperces memóriád. Sokat is számított. Az 5 másodperc. De most tényleg megénekeljük, akkor majd holnap engem fogtok verni, mert azért lett eső, mert ezt énekeltük. Nem a lényeg. Nagyesztők jönnek és elindulok, elmegyek innen messze. Várok, oda ülnek. Nyár éjszakán, ha nem jövök, esik az eső és mennök. Csillagokkal, ha szédülök, esik az eső és nem találsz rám. Csillagok, csillagok, mondjál be. Hol lehet? Ott tudok elhúzom. Nem majd én. Járok. Szóval? Csillagokkal a szép mögött. Az a talált.
Veszélyes út, amin jársz, veszélyes út, amin járok, egyszer te is hazatalálsz, egyszer én is hazatalálok. Föl a refrén. Te sem tudod, szerintem te sem tudod, hogy hol tartasz. Én csak így olvasgattam ezeket a betűket, ezeket a A, D, G, H-mól, B-mól, akármi. Ilyeneket. Ugye ott Te zenész vagy. megszkotta. Ja, ezt nem tudom eljátszani, Krisztián, ne haragudjál, de... Nincs benne a fejemben, csak ott Közeli helyeken. közeli helyeken, dombokon, hegyeken, kivelezett kőbányák üvegében. Közeli helyeken. Egész Közeli helyeken, dombokon, hegyeken, most is visszhangzik a léptem. Itt ül az idő a nyakamon, hogy az út a lábam alól. Akkor is megyek, ha nem akarok, hanem kísér senki utamon. Arcom mossa eső, és szállítja a szél, az ember mindig jobbat remél. Porból lettem, sporrá leszek, félek, hogy a gőtbe veszek. Valami ilyesmi, nem? Valahogy így van. Rémlik. Fú, amit csúggal a közeli helyeken. Ennyi volt. Nem tudom, hát ennyi van írva. Volt ilyen Novemberre Hegyeken. Ott van novemberre. Abszolút fejben. Hogy van az? Mire kell? Van arról is videó, de egyébként nem kell. Hol van bele, azt mondja. I. Van olyan, hogy I. UIU. F-en. FDM. Ahol Tokió volt, el szeretnék valami. Drogeri Márcia. Peking van. Peking panzió. Ez volt benne. A Peking panzió volt amúgy a... Szóval van, meg van. Beöltözött a gyerekem most, és akkor megyünk a Nem biztos, hogy ez a jó változat. Ez a jó. Aha. I'm looking into your eyes, I can see your love is strange. Darling, when I hold you, don't you know I feel the same. Hogy van hozzá éneklésünk is. Ez a vokál is. Nothing lasts forever, we both know how to change. Wow! And it's hard to hold the candle in the cold November rain. Needed such a long, long time just trying to kill the pain. Love is always come and love is always go, and don't you to show you letting go today. Walking away. Make me take your time to lay your light. I can rest my hand, just lay with me.
Rumány! Mi? Rumány! Azt mondta, hogy adjál, nem vagyok rá. XR Rose, XL van. XR Rose. XR Rose. Láttátok azt, hogy néz ki mostanában XR Rose? XXL. Igen. Ja, kicsit el van. Aha, szétfolyt egy kicsit. Megvetemedett a srác. Dundungó jó lett. XXL Rose tovább léptetett bennünket amúgy filmben. Használjuk fel ezt a telefont arra. Petróleum. Lámpa. Nincs mit szarul. Tél volt, hóesett és jöttek az ünnepek. Mi ez? Nem ismered? Iram István? Hát így nem tudom. Hát akkor tőlem se fogod felismerni. Ez a lényeg amúgy. Add ide, Krisztián. Nincs kihez viszonyítani. Add ide egyébként, azt imádom, hallod. Nem adod ide? Add ide! Minden gazdaságon hallunk egy szavat, néhány általunk kimondott. Általunk Az meg a másik oldalt is van valami. Faszom, nem tudom, hogy miért tekinteni. Vagy görögül. Extended. Extended. Iktatjuk? Gyere Attila, iktassuk. Iktassuk. Persze, az meg rárakom, és érted, és innen fújja a szél. Így jó lesz. Meg a next. Igen. Kéne egy hapi, itt vagyunk így hirtelen 4-5-en. Ebbe a sorba. És a mindig megadó valami Mindenki leírja a szám címet, és akkor pontozzuk, hogy köszönöm. És akkor a végén meg lehet egy összesítés, na ezeket váz jól. Él volt, hó esett, és jöttek az ünnepek. Gondolkodtam, mit is adhatnék neked, amit csak én adhatok, amiről te is tudod, hogy igazán én vagyok. Minden gazdagságom, hangok és szavak, néhány általunk kimondott gondolat, egyet elmondtam neked, hogyha igaznak hiszed, mondd el mindenkinek, ja nem, mondd el, így lehet, hogy üzenet, mindenkinek. És itt a lényeg, hogy várjál, itt a géja. Irány a szónak nyílt utat, és most jön a lényeg. És a dalnak tiszta hangokat. Kívánt, hogy mindig úgy szeressenek, ahogy szeretnék, hogy szeressenek. Meglepő, de felismertem. Na, ezen elcsodálkoztam. Melyik? Kiavítottad volna egy ABS-t. Egy ABS. A torkomra kéne egy ilyen hallod. Tényleg nincsen hang ABS. Tudod, ami a vezető bénaságát így korrekt. Elektronikusan vannak már ilyen? Lehetséges. Hát vannak Ilyen vége mikrofonok biztos. nem, ilyen műénekes lányokból, fiúkból csinálnak sztárokat, nem, hogy így helyére húzza az elektronika a hang. Simán, megmondta a fiú amúgy külön. Kéne nekem egy ilyen, nem szeretel nekem egy ilyen, egyébként kurva jó hangom lenne egy ilyen. Nekem is. Lehet, hogy akkor én sem tudok jó voltálszinten lennék. Minimum. Na nem áll. Hidd el, nekem már elég lenne tudok jó voltálszinten lenni. Szerintem Nem minden az, jó. ezt nem áll. Várjál, hogy volt ez? Na, hogy volt ez? Oda van írva. Új? Ülj le mellém. Valamit mondok. Ez a tankcsapdának a zenéje. Ez tankcsapda. Nem tudom, hogy játszik rá. Hát sehogy az elején nem mond semmit. Ha ülj le mellé vagy. Igen.
Igen, De na ez a Gigi, na, amire mellém valamit mondok, szomjas vagy, látom, egy üveg bort kibontok, figyelj! Mi az, hogy nem tudom, akkor miért vagy ide felrakom? Emelve jó, nem megtanulom, csak ezt hallgatni kéne üzenni. Mutatom, várjál. Igen, egyébként. Na, Ennek még a szólóját játszottam. A ritmusát meg nem Pingpong, mindjárt hogy ül le mellé. Mindjárt meg valamit mondom. De bár én mindjárt megnézzük valamit értem, és akkor meghallgatom a neten, jó? De ez valami ilyesmi volt, hogy Igen, valahogy ilyen. valami tárgyak. Hát, de már menjünk át. Szomjas vagy, látom, egy üveg bort kibontok, figyelj! Várjál. Lehet, hogy nem vagy gyenge, szívedhez halad a tenger, attól nem érzed magad jobban, nem szedtek a hitban, bomba robban, tudod én, hogy erős vagy persze. Hol tartunk? Fejedben ott van a fejszed, és a fegyver csövében nézel, formás semmire nem nézel. Gyere, Norbi! Hiába vagy gazdag, ha az égiek leszavaznak, vetve, te meg a föld alá temetve, Hallod? hiába vagy bármi. Szomjas vagy, látom, egy üveg bort kibontok, figyelj! Nem vagy gyenge, de azt hiszem, hogy engem, attól nem érzem magad jobban. Ha a kocsitam bomba robban, tudom én, erős vagy persze, de ha a fejedben ott van a fejszer, vagy a fegyver csőjében nézel, ott már semmire nem nézel is. Hiába vagy gazdag, az égiek leszavaznak, hozzá el van persze, meg a föld a leszemezve, ott már hiába vagy ügyvéd, aki a törvényes fölmennéd, és egy jó elmúlt, szakkozat a pénzed. Ja, a szomszédot erősítőt hozom le meg a másik. Samszor úr, nem lehet rákötni. Majd rólad szólnak, Rá lehet egyébként kötni. Várjál. Ott sincs kisgyek, nagy gyek átalakító. A bék megjött. Milyen koncsek átalakít hírek. Várjál, mondom. Rólad szólnak a hírek. Veled van a sajtó. Sajtó! Jöhet a vízhang! De nem, ezt így csak simán és akkordokat fog, azt meg én most fejből leszarom. Kérek egy... Akkor ne is fejből, hanem olvassad. Valami énekelj, ne mondjátok, nem tettek a szövegét. Én sem tudom, de én tudom olvasni. Jövőre kihozod az erősítőt, és akkor itt... Segítünk, magyar. Ez is magyar volt, aztán mégsem volt. Abban amatőr magyar volt. Volt egy fiú. És volt egy lány. Robi kapás van, hadd meg figyelj. Fiú elindult. Nem, én szerintem ez csak a szél. Volt egy fiú. És volt egy lány. A fiú elindult az álmok útján. Akinek van hangja, csatlakozzon be, jó? És segítsen. Volt egy fiú, és volt egy lány. A fiú elindult álmok útján. Volt egy fiú, és volt egy lány. A lány még most is várja a lám. De nehéz az iskola. Elindult a fiú a tények útján. Elhitte a támbot útja hangját, csalók a szél. Ugye eljössz még, ha hallod majd az elefánt dübörgést. Ugye eljössz még, talán eljössz még, mi várunk rád, ha szól a dübörgés. Ezt ugye eljössz még, Kartagó, a Karthágó. A Requiem énekelte.
Nem kell mindenek. Volt egy fiú, s egy forró délután, eltévedt végleg a hang a kutyán. Eltévedt fiú, olyan, mint bármelyikünk, kereste az életét és az álmait, meg a hangjait. Elég volt a fiú a szének útján. Minden papírról levettük az összes mojit. A mojító a tal. Elhitte az álmok furcsa hangját, gyorsan volt a szél. Még tarts ki, hogy 310. Hogy adom egy cigit? Kéne már. Ugye eljössz még, ugye eljössz még, mi várunk rád, ha szól a dübörgés. Ugye eljössz még, talán eljössz még, hallod majd az elefánt dübörgést. Next, please. Mint a fogorvosnál. Az se sokkal kellemesebb élmény, mint a buszál. Itt meg legalább nem. Moci tarka. Ja, nincs ilyen kotta. Azt nehogy már ne tudjad fejből. A Markus tudja. Én. Utálom. Raga? Elfogyott. Nem kértek meg. De jó, végre elfogyott. Jártad ezt. Norbi, nem tudom. Marti, neked? Ja, végignéztem minden, neked nem. Nem tudom. Jó, én most cégizek még egyet. Nincs elég, majd Addig a gitár. Love Nintendo. Az is szeretem. Ez olyan szem, Love Nintendo? Hát ha szerintem, tehát akkor bármikor. Ja. Bármikor. És meg gitározni. Hogy az? Engem is. Tudom meg Először a Fish. Erikától ott van nálunk. először a szükség, aztán meg a... Hallod? Keressél valami valami gitáros oldal. De ezt fel akar fogni. Kéken kívül minden. Képzeld el, én a narancságát voltam így. És akkor úgy voltam, hogy basszus narancságot, és soha nem Kicsi voltam, szeretem a kéket, nem tudom már hány évesen őszintén. Akkor jöttem rá, utána a kéket, mert várna már jól.
Jó, most már nagyon jó a kép, Hallod? de Majd nézzél utána, hogy hívják on YouTube-on. Szerencsétlen nyomi, és úgy játszik, hallod, hogy én nem tudom úgy. Isten boldog halál képbe. Tudom, csinálja. Na most a rózsatinkára annyira jobban. Nekem az 2 éve volt van, hogy a rózsatinkámi az minden rózsatinkai volt. Nagyon bele voltam abban a Volt 2 év, amikor csak fejezőkben voltam állandóan. Környéketű földfejére köztettem. És erős. Anyom a haját lépve, meg azért rózsaképet villát venni, néha fogom főle a fejére. Maradőként rátte van. Maradőként the light is slow. My bones. És van is egy ma. Bones. Hiába kékes, van felépelve. Baby. Maradőként. Hallod, mikor akárhányszor is volt lent, mindig ilyen Hogy van? és akkor most is ki fogjuk ezt, érted? Vicc az egész. Mindegy. Mother should I run for president? Mother should I trust the government? Mother, do you think we try to put in the firing line? Baby, is it just a waste of time? Baby, don't you cry. I'm losing to you. Baby, don't you get bored? Baby, Hát még ma. ez egy ilyen Pink Floyd utánzat, próbáltuk, de nem sikerült legalább. Én az volt a legjobb, amit én sem megcsináltam. Én vagy kis Genesis. Ja. De jó, jobb volt a tanulás, csak jó, ilyen jó fel. Olyan volt szerintem, hogy így hátra csatoztam, úgyhogy nehogy már Jaj, de jó lenne tudni. De akkor még az a rövid szétesítom, Hogy már fog lehetne boldogulni. igen, és akkor hogy hátratűzni nem tudtam mennyire nagyon, de így hátratűztem, aztán vissza, és így állt. Mondom, Erre gondoltok, Júj! Utána balagás az olyan eszmeraldás, hogy nem is tudom, kinek volt mindig olyan, hogy komolyan. Aztán neki volt az, hogy egy kellett volna választva, de ez a beszári izé. Igen.
Örülök, hogy lecukáltuk. Lesz. Megnyitod itt el. Megint elmegyünk a felvétel. Ja, itt vagy. Ez a viharos éjszakát is meg. Remélem, holnap valami Hát de azért előrejelzésben még vasárnapra is Nem tudom, most azt mondta a rádió, hogy... minden nap más. minden fél órában más mondokban. Hát remélem lesz olyan időt tudjunk menni livezni. Úgy fog örülni neki a Norbi. Miért éjszaka van? Nem, hanem ilyen postos. És Dédi Szonya csak nem szereti az ilyeneket. Például elmegyünk egy vidámparkba, vagy valahova, hát semmire nem befogulni körülbelül, de komolyan. És minden hülyeségre felültem, hogy ilyen termináltorra és valami. Olyan, hogy ha hosszában kultak az emberek, és úgy volt. Ja, ez nagyon durva, olyan úgy. Igen, de ugye mivel én vékony vagyok, engem nem igazán szorítod a székbe. Fejreállított, elemelkedett a segítem a székbe. Elég itt mondani még egy navítóról. Itt totál be. Még visít. Talán még annyi van. Mindjárt vége, mindjárt vége. Szerintem még van annyi róla. Köszi. Nagyon utálnálak érte, hogy visszahoznál még egyet neked. Az mi, hogy megcsíptett a Azon legyen a zöld, elényelni világít. Az nagyon szar lesz, mert a kapucskolóba pusál. Nekem a bokámat is. Százas. Az Most már milyen szöggel szakít, kell hogyha vakarni. az ujjadat, a lábujjadat, vagy valamit, úristen. Egyébként találtam egy csomó uppot a izébe a szobában, hogy itt van bent egy Set you up to the dawn, light it shines so bright. All you need is just a little. I just you. Time for the gym, 'cause I need you. Oh, I need you.
van? Már Krisztián, te vagy. Jó van, Kaol? Itt fekszik. Addig, de ne feküdjék. Én kikényelme. Tedd össze magad. Ne feküdjék. Velünk éjszaka is. Most már csak ülök. Igen, messze mindenki úgy menjünk. A súlyomba senki sem. Ja. Az is. Hát ránk úgy különben. Jó. Ide homlokon basztam magam. Ez kemény. Mondjad. Normál cigit. De milyen cigi? Tök mindegy, normál. Égő. Jól. Meg gyújtóval. Mennek itt oda. Hát de miért nem jön ide? De megített. Maradt még förkölt egyébként? Marad, nem szolgáltuk, amit többen ér, már még Ilyen volt. Átszedtétek az Jaj, nyújtottam. Láttam a gyénáiban. belefér? Na. De kész vagy, te hallod. Azt hittem elkapod. 40 méter. Jó, köszi. Még kéne gyújtó. Nincs egy gyújtó. De van. Ön. Annyi gyújtó volt, hallott, hogy Ez szar, nyújtsátok magát. Hát itt ez a szar. Jó, nem gyújtogatjuk. Szicilon. Öngyújtó. Gondoltam, ezt nem dobom már oda. Miért is? Nem tudom. Hektatoválás. Aztán. Nem arra, erre. Mindig. Gyere csak, fordulj ide, kicsi fiam, fordulj ide. Ránítom én is a tiédet. Az enyém most hatot mutat, nincs az a baj. Nincs az a baj. Hatot mutat, nincs az a baj. még jó, hogy nem deletben. Kirándizott. Hallom, hogy nem megfújtott. Hallod, kajakra. Figyelj, bal nyitott szája, csak csodálsz. Elő tud idézni egy férfinél. Hal. Egy hal nyitott szája, persze. Ki van rúgózva. És nem beszél. Hál' Istennek sem volt. És nyálkál. Topi. Topi. És nyálkál. Túlti. Egy topi. Gyere, te piranja, gyere. Ahhoz a fiatal keresztben van rakva a lába, és úgy Aha, nem az a gyerek. Tik-tak, tik-tik-tik-tak-tak. Az megint. És olyan, amikor horgáztam, akkor fiam, jön kopás jelzőre a olajlámpa. Jaj. Milyen olajlámpa? Meg maximum az úszóba beletört. Petróleum lámpa, milyen szép lenne a lángja. Tényleg ezt énekeltük, ez az. Biztos ilyen Karácsonykor ezt énekeltük. Miért nem a tél volt hóeset és jöttek az ünnep? Ja, mert azt nem ismertétek. I'm just a shadow. I'm just the pieces of the man I used to be. Too many bitter tears are raining down on me. Far away from home.
Mit tudom én, facing this alone, God. Much too long, long. I feel growing up, the struggle it would be big. Hogy van tovább a szöveg? Jóra tudni. Fogalmam sincsen, beéneklem. Ez az életem. Ja. Too much love will kill you. Can't make up your mind. Too many real lovers love to leave behind. For living lost to me to the man. I can't be so long. Too much to go. Going along with you every time. I'm just a piece of a man I used to be. Instead of him raining down on me. Ez is egy ilyen kotta féleség. Érdekel ám engem is a film, csak kurvára kéne tudni hozzá. Vagy gitározni tudni, vagy énekelni. Érdekel? Elmegyünk egyszer a Mikinek a koncertjére, aki csinálta azt a gitárt. Norvi, minden csipó! Most nyaranta ilyenkor a Római Parkon rendszeresen zenél. Látunk már a járóban. Római Parkon. Előtt is van járó. Jó, ott van. Valami van. Ó, felé vissza. Az is van egy tipikus nagy tehetség, aztán kurvára nem tudta itt vinni semmire van. Sok ilyen. Keres valami ilyet, amit idegen tudunk énekelni. Jó. Ez is van, én is van. Sztárok vagyunk. Mindenkinek van egy állam. Itt van a fogás. Ó, dönyi. Szerettél. Szomasztél. A kontinentál ideája. Micsoda mindjárt. Norbi, bazd meg. Fogom a halat. Mit csinálod? Megvan a nyitom a sörömre az új refrén. Fogom a halat. Fogom a halat. Iszom a sört. Nyitom a sört. Iszom a halat. Hallod? Hagytad cukrot? Hallod, megvan az új nyitom a söröm. Csináljátok. Én már csak holnap. Megvan az új nyitom a söröm. Fogom a halat. Bocsánat, Isten, bocsánat. Jó, szóval. Krisztiánnal közös vállalkozásban tartalmukot nyújtok én. Miközben gitározom a... Fogom a halat. Ne dobálj, Geti. Nyitom a sör. Ne dobálj, Geti. Egyéb. Ne dobálj. Nem van, ugye, ez nem van. Van izé? Ez a sikra? Ez a sapka? De ebbe kell dobni az a vizsgám. Tessék. Két falak. Van most?
mit csinálsz? Bele kell, hogy utána kell megkapcsolni. Megkapcsolod és kb. 5 perc, amíg felmelegszik. És utána lehet Mi lesz, nem tudom. Egy új cukorvásár, új cukorkészítőgép vásárlás maximum. Nem tudsz valami nótát. Mit csinált? Queen-es nótát. Queen-es nótát? Mi a Hotel California már nem is jó? Jaj, más. Nem szeressed? Akkor befaszom, megjöttek a huszárok. De azt kerestem egyébként, már volt még egy Queen, amit elkezdtem valamikor. 2 is. Na. Ez. Ide rakjuk sarkára. Ez nem. Az nem. Akkor. Az. De ez megint csak olyan fogós akkordokból van. Nem biztos, hogy el tudom játszani. Fényképezést csináljátok, jó hülye gyerekek? Mindenki bement. Nem, Marci kint van. Fönt van. Egyébként német Norvi kurva jól kezeli a hangszert. Jó gitárod? Nem tud ő se szerintem sokat, mert nem tudott eleget gyakorolni, de kurva jó tehetsége van hozzá. Láttam aznak, akkor volt nálam. Ő tényleg ilyen nagy művész életről. Jó rajzol, jó gitároz, itt tényleg ez az igazi művész. Nem találtam még meg magát szerintem. Még én sem. Megtaláltunk. Rá is basztatok. De rendes. Hogy van? Azt mondja, hogy You've broken my heart and now you leave me, love of my life. Life, can't you see? Bring it back, bring it back. Don't take it away from me because you don't know what it means to me. Love of my life, leave me. Opa. Stole my life and now desert me. Love of my life, can't you see? Bring it back, don't take it away from me because you don't know what it means to me. You will remember and this is gone over and everything's over the way. When I go over, I will be there at your side to remind you how I still love you. I still love you. Ez szép Freddie Mercury, kicsit barátságosabb, de ez is valami. Az egy évi csáv. Hát, de bazd meg még a buzi is, bazd meg. Leszarom. Hallottad már egyébként a Jaga mi az a? Mi az a kérdés? Azt a nem fegyőr, hanem kussoljatok be, az meg nem érdekel. Gyertek ki, akartok valamit. Meg akartok etetni hallal, akkor gyertek. Az a múzeumőr, vagy ki az a gyerek? Vagy a gyerek? Milyen, vagy mi van? Múzeumőr. Volt. Martikám, ég veled. Múzeum, Aha. Múzeum. Szágus
Szervusz édesem, szerettelek, fia. De a szék megy mellettad, nem? Ja. Tényleg meg kéne volni oda a sarokba. Nem tudom, milyen múzeum, mire gondolsz. Mit tudom, hogy hívják, magyar gyerek. Kibaszott jó énekel Freddie Mercury. Volt ez a gyerek. Ez is ilyen megasztáros, mint a Rúzsa Magdi, de hát a Rúzsa Magdi... Jaj, nem az a szemüveges pufi gyerek? Nem, vékony, kapufú. Jaj, az Csepeli. Csepeli asszony. Hogy a picsába járunk? Hogy hívják? Jaj. Öröktek. Aha. Oh, take me home tonight. Oh, dance inside every firelight. Oh, you're going letting go and got fat bottom girls, you make the rocking floor go round. Hey, what do you want? Hey, I was just killing. You wanna do it, bro? Is that like busting a jobban tudsz angol? From the hills, a woman come back to me, singing with my hand, és végig az meg egy akkordot játszik. I've been singing in my band, cause the fire was the land, every blue that pulls me all the way. But the beauty and the sky, and the night will by. A saját írásomat nem tudom elolvasni, a ladies all the time. Hey! Oh, wanted to take me home tonight. Oh, down beside every firelight. Oh, and give up the light. Cat bottom girls, you'll make the rocking world go round. Cat Hogy mi? Cat bottom girls, you'll make the rocking world go round. Vagy mi? Semmi! Wow, wow, wow! Yeah! Nem, egyébként én is imádom, mindent hol vagyunk miattól. De élvezem az meg, hát most legalább magamat elszórakoztatom, hogyha mással csak kibaszni tudom. Egészen ilyen lassan pakolni még valami, mert mindent el fog ülni a fadba azért. Igazániból jó volt. Nem kell legalább egyszerűen. Megmondom neked őszintén, hogy Bob David-től egy másfél éve inkább felejtettem már megint. Baszki. Előtte még töltőckkel vannak, együtt volt minden. Még olyan vattacukort csinálnak, hogy csak... What a cukor? What a sugar? Fuck. What the fuck? What the fuck a sugar? What is what? Na, várjál, itt már előre húzom, hogy koncentráltabb legyen a fény.